Mindenki úgy tekint Yukóra, és ez is a valóság, hogy valami fajta végállom, egy zuhanásnak a valami fajta végállomása. Yukóban ezek a kísérletek, arra kísérlet, hogy ebbe a lehetetlen helyzetbe hogyan tudja önmagát hajánál fogva kirángatni a család. A utóparasztosodás elmaradt a cigányoknál, és ez azért így ezért van ilyen helyzet. Na hát akkor úgy gondoltam, hogy akkor pótoljuk be. Itt élsz Yukóba, van egy ilyen lehetőség, hogyan tudod megcsinálni. Tehát ez a kis jegyzőkönyv, a címe, hogy jegyzőkönyv, a Kárpáti Borzsdere szarvasmarha kihelyezési program helyszíni ellenőrzéséről. Mi fontosnak tartjuk, hogy a gazdák, akikhez kikerülnek az állatok, kicsit el tudjanak mondani egy-két dolgot. Na hát akkor egy pár kérdést így pont így Neki nehezeket. Pont így a takarmányozásról beszéltünk, ugye, hogy melyik a fehérjedús takarmány? Fehérje. A lucerna is az. Hát, Igen. Fehérjedús. Igen, a lucerna az. A tanulás elején vagyunk. Így van, mint az első osztályos. Hát akkor fogadjuk el, hogy átmentetek. Na most én szociális munkásként dolgozok itt. Én szeretném, hogyha lenne itt egy olyan történet, ahol van nekem is felelősségem. Mert mégiscsak egy... Lehet az, hogy közös felelősség. De ugye akik ebben részt vesznek, azok egymás között kell, hogy kommunikáljanak. Hát ez valami szinte egy közösségi szervezés. Az, hát én itt közösségszervezőként vagyok jelen. Mehetünk? Ez csak egy kicsi szegmense az, hogy most ugye ezzel a borzderessel így foglalkozunk. Igazából azt szeretnénk, hogyha vidéki Magyarország újra életni, és abban pedig az állattartás, és hát tudomásul kell vennünk azt, hogy itt vannak ezek a cigány emberek is, és ezek is élni akarnak. Tehát cigányok, magyarok együtt, ez talán jobban integrál, mint bármi más. Ez lesz az istálója Jánosnak. Gyere, Vigyázz! Jó, menjél! Menjetek! Jaj, de szép vagyok! Most lesznek szerdán 6 hetesek, de még hagyom őket legalább 7, vagy 8 év. Jól van, na! Gyertek! Szecskázó a legjobb, tudod, és akkor arra egy kis korpát neki. De hát van rá. Szerintem még érzem, hogy van benne kis kakukkfűs. Ide jön 2? Igen. Azért számolom, hogy minimum vagy 15 másik kell egynek. Borjúval együtt jön akkor. Akkor ez borjúval Ez együtt? egy borjúval, ez egy 3 napos. Ja, hát akkor. Ez egy 4 napos, ma 4 napos borjú. A másik tehén, az pedig egy átlagos, egy közepes méretű fiú. És az már Hány éves? Az már hány éves? Ilyen 5-6 éves. Ha probléma, bármi gond probléma, akkor keresünk rá megoldást, hogy mi lehet. Lehet olyan, hogy elpusztul a tehén, ne legyen Isten, ilyen, jaj. hogy akkor annak meg kell állapítani a felelősségét. Nem akar egyikünk se járni bíróságba, Így van, nem akar így van, így ilyen. van. Tehát együtt vállaljátok úgymond a felelősséget. Szóltok, hogy ekkor, Jó. és akkorra tudjuk intézni a szállítást. Gyere János, gyertek ide! Megyek. Felmegy, úgy látom. Nem megy, gyerekek! Mondom, hogy nem megy, akkor nem megy. Még itt van a barátod. Ne, gyere, ne. Gyere, csinálj. Gyere. Hopp. Ide. Jó, oda ne. Ide egy kicsit úgy, hallod a kapott? Szép tehén, szép nagy tehén. Ez még néz is ki valahogy. Torrádorkodni fognak a romák Yukóba vele. Tom.
Na János, erős vagy? Ugye? Hát ezt a bordot neked kéne vinni. Itt fent van mindenki, ugye? Tehát Kárpáti Border szarvasmarha kihelyezési szerződés, ketten fogjátok aláírni. Vörös? Megtoljam hátul? Mekkora, de nem is olyan kicsik ezek. Vörös. Vörös. Ne. Ne. Zárd, inkább azt levezettem le. Ó, gyere ide, itt van, itt van, itt. Nézd oda. Gyere ide. Egy hónap múlva ezekre nem lehet majd ráismerni. Jó lesz az. Jól tejelőtt dolog lesz neked ez a megró, vagy legalábbis az látszik. De az egy jó tejelő lesz, mert nézd csak a tőgyit, látod? Hát ma napközben így ki kell engedni, és akkor hagy járjon. Na Jánosom, majd nem tartalak fel. A terveim egyik legfontosabb dolga az olcsó élelmiszer termelés. Ez a csirkekeltető, ami meg van rendelve, a gomba, és szeretnék egy pár családnál, ha az év végére eljutunk, nem tudom, a 5-6 családig a borzderesekkel, akkor és megtanuljuk azt, hogy lehet sajtot csinálni. János is mondta, hogy ő nem csinált még, de szeretne, hogyan kell sajtot csinálni, hogyan lehet túrót csinálni, hogyan lehet vajat csinálni, és ha van vaj, ha van túró, van túrós tészta, ha van vaj, van vajas kenyér, ha van sajt, akkor azt bármihez meg lehet tenni. Civil Rádió Miskolc. Üdvözlöm a Civil Rádió hallgatóit! A lyukói fejlesztések kapcsolatban fogunk beszélgetni Horváth Jánossal és Takács Gáborral. Sziasztok! Pár szóban mutatkozzatok be a hallgatóknak, hogy ti kik vagytok, honnan jöttetek? A polgármesteri hivatalban dolgozom. Alapvetően annak a kereteit szeretném tágítani egy kicsit. Ezt tartom hivatásomnak. Én Horváth János vagyok, én inkább festőnek és szociális munkásnak és villanyszerűnek szoktam magam mondani. A festésről nincs papírom, a többiről igen. Most Jánosnak nagyon sok kezdeményezése van, ami félig meddig mozgalmár kezdeményezés, viszont mégiscsak sikeresnek bizonyul. Az én érdemem a legtöbb projektben annyi, hogy igyekeztem Jánost lebeszélni. Amikor azt mondta János, hogy borzderes szarvasmarháról van szó, fajtamentő program Lyukóba, akkor azt mondtam, hogy ez marhaság. És akkor ma van 5 szarvasmarha Lyukóban, meg egy várandós, de erről meséljen János. Másfél éve, 2 éve dolgozom a Bozik családdal. Mára ennek az embernek azért az óhol, az istálója azért tele van. Mára azért nem fenyegeti őket az akkora szegénység, mint ami akkor fenyegette. Tehát úgy gondolom, hogy mára azért nem is egy lépcsőfokot, hanem 2 azért léptek előre.
Hát körülbelül ilyen deréktáig lehetett kitölteni. Két első lába meg a feje. És akkor már nem sokat kellett segíteni, egy húzásom volt. Egyet nyögött, kihúztam, levettem tőle a burkot, oda tettem elé, lenyalogatta. Hát ugye dolgoznom kellett menni. Hát még úgy se szokott, de már kezdett már ágaskodni felfelé, mert már állt volna. Felszóltam a fiúnak, hogy figyeljen már ide. Gyerünk, Samukon, gyere! Gyere, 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 gyere! Na, jól eszik. Van, látod mennyi van benne. Ám azt is az az. Ügyes vagy. Túrót tudunk csinálni belőle. Kicsit gyűjtsünk a tejet, a fölösleget, és abból csináljunk túrót. Reggelihez viszik a gyerekek iskolába, vacsorához. Fél tűgye nem működik Negrónak. A Negró így ad nekik a 4-4,5 liter, 5 liter tejet. Rudi mondta is nekünk, hogy őt majd le akarják selejtezni. Tehát, hogy is mondjam, csak így Negró nem a legszerencsésebb Jánosnak. De ő ennek is örült. Hát a disznókat, 5 darabot nekiadtam a családnak, a fiúnak, nagyfiamnak. Tudjon vele mit kezdeni. Egyet nekiadtam a másik lányomnak, a kicsinek. Ugye az unokák vannak, azoknak mind elosztottam. Eladtam a 4-et, hogy keltett takarmányra. Ha az is rossz, ha vannak, de amikor nincsenek, az meg rosszabb. Mert ugye akkor már az ember mindenki jön fel hátra, pláne én gyerekkoromtól benne vagyok az állatokból, azt hiányzanak. Azért volt ez a 2 ló valamikor megvéve, mert hogy úgy volt, hogy lesz neki munkája. Az erdőn fakitermelésnél lesz munkája, de hát ugye nem lett munkája a fakitermelésnél. Úgyhogy most a lovak ellátják a teheneket, a tehenek pedig ellátják Jánosékat. Ahogy a paraszti társadalom felépítette a dolgait, ugyanúgy építjük fel mi is. Tehát ezt nem mi találjuk ki most, hanem ez amit én is tudok, amit én is láttam alsóvadászon a szomszéd parasztemberektől. Azt próbálom most itt megcsinálni Jánosékkal. Fog megdrusszálni? Na, mit csinálunk? Egy kicsit kiteszem így. Jó. Jobb a régebbi cuccokat használni. Ezt így. Adrusszál, hajtsa. Megnézzük milyen. Nem arra, erre. Ne félj, ne félj. De jó vagyok, secskavágás, az áldó Istenem, erre születtem. Tökéletes. Jó. Nagyon jó. Bim bam bom bim bim. Elindítottam egy zenekart, ennek én vagyok az alapítója. Ellipszilon 16 a neve, és azért ugye, mert Ellipszilon, mint Jukó, és 16, mert ugye a 16-os busz jár Jukóba.
elkezdték a zenekart magukénak érezni, mert ott van benne a Karol, a Zsuzsi, a Józsi, a nem, és elkezdték, és bejönnek a próbákra, és nekik ez fontos. Ez is közösséget épít. Azok közösségét is, akik bejönnek, és azok közösségét is, akik együtt zenélnek. Na jó volt. Szia, mondjad. Jó, akkor kinyitom a nagykaput, jó? Kivezessük? Cikk hétről! Cikk! Mi van? Kivel emberként? Gyere! Megállj! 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 Cikk hétről! Hű! Mindjárt csavarlak, hű! Hű! Nem vicce! Hű! Kis üsző, megfogod ezt a pillanatot? Jó, az egyiket fölvihetjük addig. Mindegy hova? Mindegy hova megy? Szevasz János, mindegy. Hozom most a kis üszőt. Szeretnéd vinni? Hozom. Gyere, gyere, gyere. Ah, gyere már. Hú, de nem akar menni. Gyere, cifra, gyere kicsi, gyere. Na, cifra, gyere. Na, cifra ne, cifra. Ne, kicsi, ne. Ne. Úgy. Fordítsd. Nem a munkával van nekem, semmi gondom nincs, mert én szívesen csinálom. Nem a munkával van kapcsolatos, hanem az, hogy nem úgy tejel, hanem hogy mondjam neked, a családot nem tartja el. 2 liter tehet ad, maximum 2 liter, 2 decit, 2 liter, 3 decit. Hát erre mondtam azt, hogy ki kellene próbálni, vagy ki kellett volna, hogy leválasztod, és akkor egy hétig mit ad. De nem tudom én se garantálni, tudod, hogy Igen. így istállós tartásban mit ad. Így. János, hát akkor Köszönöm szépen. reméljük, ha még leszünk így kapcsolatban, akkor az jobban fog sikerülni. Akkor majd jelentkezünk, ha van Jó. olyan dolog. Jó? Ha van egy lehetőség, akkor szóljatok. Remélem megértettek, ezt nem azért csináltam, mert de ti is, ha megfejitek, majd nézzétek meg azért előtte, hogy Ide én megmondanám, hogyha nem bíznék úgy benned, de én bízok benned, elhiszem, amit mondasz, és meg is értem. És Tamás mondta, hogy ha lesz te jelöltehén, akkor Igen, azt mondtam, hogy jelez, mert ő jelez? neked, hogy lássa bennem azt a helyzetet, hogy lássa, hogy értek hozzá az állatokhoz. Még most, hogy csalódott bennem, vagy valami. De miért csalódj, bárki is, miért? Te csalódtál. Én csalódtam benne. Te csalódtál, mert ha ez a tehén nem tudott volna, mit tudom én, Ott van a szerződés, 8-10 liter tehet adott volna. Átlapoztam, és azt volt írva, hogy 8-10 liter. Te helyett fejtél, mit tudom én, 2-3 liter tehetet fejtél. Az nem jó, kész, ez egyértelmű. Nem szabad, a családot nem szabad olyanba benne tartani, ami nem jó neki. Úgy látom, hogy sajnálod te ezt, hogy úgy... Igen, sajnálom, mert rossz érzés is volt, amikor feltettünk a kocsira. Mondom, de hát nem tudok mit csinálni, hát ezen most. Nem lehet, hogy csak dolgozol, nincs semmi. De most éreztem először azt, hogy te ezt sajnálod. Így van. Rossz volt, komolyan rossz. Most is olyan rossz felmen az orrba, pedig... Hát hiába ez van. Egy ilyen nagy keltetővel azért már tudnánk mihez kezdeni. Igen. Hát
Minél hamarabb be kéne indítani. Hát minél hamarabb be kéne indítani. 2 tudunk eltetni, és aztán jövőre meg a lehető legkorábban jönnek a jó tavaszi idők, akkor már el kell indítani egyet. Azt gondolom, hogy ez tényleg kevésbé munkaigényes, kevésbé takarmányigényes. Oda kell rá figyelni, és talán ez bejöhet. Ezt meg a szél szakította lejjebb, ott vanni. De nem baj, már most tudtam intézni, a jóisten engedi. Jaj, de jó lenne, János, ha jó kellene. Úgyis már lesz, ha később, akkor megforgassuk. Látod, így. Nézd csak, Dusza. Így van. Látod, így grafittával megjelölve. Aha. Mindegyik így. Így forgatod őket? Tengelye körül? Igen, így. De így, amúgy így szoktam. Így átforgatom. Látod? És akkor ugyanígy van, és akkor senki nem tudja, hogy mi van. Nem sűrűre lesz ez? Az a baj, ez mondjuk lehet, hogy nem sűrű. Nem sűrű. 7 van benne. Ezek nagyobbak, ezek a tojások, nem tudom miért. Komolyan. Visszateszem. Csak az a lényeg, hogy ne guruljon, tudod, mert gurul, akkor... Elforog. Igen. Így. Lehet, hogy ez úgy van csinálva, hogy kihúzod, és akkor átforgatja magát. Hát azt hiszem, Hát lehet, hogy ez egy szándékos gyártás. Így. Na, akkor... Hát azt mondta a csávó, hogy 87%-osan ki kell. Tessék. Ó, ugyanaz. egyértelmű. Látod itt, János? Látom, középen végig sötét. Úgy legyen. Jó, nagyon jó. Csak Itt a teljesen közepe... átvilágítja a tojást a fény, de ott meg sokkal sötétebb. Csűcs. Remélem, jól csinálom. Majd eldől. Mi? Úgy legyen. Jaj, nagyon várom. Tavaly elindítottunk egy olyat, hogy milyen jó lenne, hogyha hónap végén is lenne mit enni. És akkor így találtuk ki ezt a zsákos gombát. Hoztunk 40 zsák beoltott gombazsákot Kerecsendről, és ezt bepakoltuk, annak a pincét egy kicsit átalakítottuk, kimeszeltük, átalakítottuk, csináltunk ilyen padokat, ilyen kezdetleges padokat, és oda bepakoltuk a 40 zsák zsákos gombát. Na most ennek az árát én magánemberektől kéregettem össze. Egyik oldalba is oda teszünk 10 szellősen, másikba is 10 kész. Jó, oké. Úgyhogy az jó lesz. Elég. Hát most figyelj, ennyire tellett pénz. Ez akkor. Még ebben még maradt egy kis spóra. Nem sok. Holnap jön biztos? Holnap jön, biztos. Jó, Hát holnap reggel 6 órakor megyünk. Az a legfontosabb dolog, hogy az a család, akire éppen rábízunk valamit, vagy aki éppen csinál valamit, az képes arra, hogy azt végigcsinálja. Ha nagyobb pincénk lenne, több zsák gombánk lenne, és lehetne, mit tudom én, akkor lehetne mondjuk 8-10 családdal dolgozni. Húszsákkal szeretnénk, de ugye ez laskagomba fiatalember. Jó, nagyon jó. Elvisszük a szarvasgombát is. Csinálnak olyat? Nem? Nem fog beleférni. Valamikor nagyon régen az embereknek volt az agyába valami, volt egy tervük, volt egy vágyuk, volt hitük, és ez működtette őket. Akkor, amikor egy ilyen szorított állapotban vagy, akkor muszáj tervek nélkül megoldásokat találni. Ezt így kell lerakni, Lapjával? visszagyűr, igen, és ezt a földdel be kell teríteni. És A földön keresztül jön? gondolom, hogy majd, hát azt nem tudom, hogy a földön keresztül fog-e kijönni, Hát akkor hogy? mert nincs kiukazgatva. Hát azért jó lett volna, megkérdezted volna ezt a... Vagy ki kell nekünk lyukasztani. Mert én nem figyeltem, csak amikor beraktuk, hogy ez nincs úgy kiukazgatva, mint tavaly ki volt. Oké, Vali. Na.
Így van. Nem tudom, hogy a karod, mint a karod. Hallod, azokat a fehér spórákat nem látom benne. Hát Vagy majd ez- amikor átszövi, akkor lesznek, tudod, azok a... Vagy ezek most lettek csak még beoltva? Russzai, sokban van neked is, nem? Hát Jánosom, csináljuk, majd gombából vissza. Visszatérjük, Kapjuk. jó. Nem tudom, miért kell ezt a főret rátenni. De Drusszó, hát most rátesszük a főret, ez a főren keresztül, hát ez nem, ez a múltkor, amikor hoztunk laskagombát, ez ilyen, csak így volt magába. Nem tudunk más tenni, mint követjük az előírást. Ami benne maradt a fülembe, azt mondta a csávó, hogy ez egy új eljárási mód. Most lehet, hogy ezek izét adtak nekünk, csiperkét adtak laska árba. Én laskagombát kértem tőlük, hát csókolom a kezét, én meg a Horváth János vagyok. Most hoztuk el a laskagombát az üzemből, és hát Laskát vittek? igen, miért? Nem laskát vitt, maga csiperkét vitt. Most? Csiperkét vittünk? Igen. Ó, csiperkét vittünk, és akkor azért más a technológia. Igen, ez más. Mi beszéltünk az alapanyagról, de maga soha nem mondta, hogy ön laskát szeretne. Jó, csiperkét hoztunk, ez a lényeg. Így van. Akkor már most helyén van az agyam rendesen, így most már érthető minden. Hát köszönöm szépen a segítséget, köszönöm szépen. Nagyon szívesen. És akkor további jó egészséget magának, és köszönjük a segítséget. Csókolom a kezét, jó egészséget. Gyerekek, van olyan érzésem, hogy laskárba hoztunk csiperkét. Kijött egy szállítószalagon a zsák, iratták a kezünkbe a zsákot, mi bepakoltuk. Na érted? Szóval nem tudatosan, csak most azt kell megnézni, hogy mik ennek tehát hogyan kell ezt termeszteni, mert tavaly már ugye a laskát azt már jól csináltuk, de ez nem értünk. Megint a tanulás. Nagyon jó. Azt mondja, a csiperke gomba hőigény az egyes termesztési ciklusokban eltérő. 22-25 Celsius fok. Ha a hőmérséklet az említett optimális értéktől eltér, akkor az átszövődés is megnyúlik. Megnyúlik az idő. Azt mondja, fény. A csiperke gomba egyáltalán nem igényel fényt, nem kell fény. Na ez jó jel. Levegő. Különösen káros a nagy szén-dioxid tartalom a termőidőszakban. Aha, tehát termőidőszakban sokat kell szellőztetni. Tehát közvetlenül juttatott víztől nagy mértékben károsodik. Legkedvező páratartalom 85-95%. Szevasztok! Sziasztok! Jaj, már kell, nem kifele. Jaj, már te is jössz kifelé, virágszálam. Ó, de örülök nektek. Aha, ő meg itt fog kijönni. Nézd csak el. Jaj, nézd már, mindjárt kijön belőle. A többiek is iparkodni kifelé. Vigyázz a fejedre, húzd be. Hallod? Jaj, de elnéztem volna még őket. Eddig, ugye ne kiabáljuk el, eddig ez egy szép történet. Hát hál' Istennek kellnek bőven, már most is van vagy 50 darab. Úgyhogy már én azt gondolom, hogy ez már egy egészen jó arány ahhoz képest, hogy mi először keltetünk ilyennel. Én ezt szántam a második lépcsőnek. Tehát a tehén után a második lépcsőnek, a második szakasznak szántam én ezt a keltetést. És tehát ez azért
Kevesebb energia, munka, pénzbefektetést igényel, mint mondjuk egy tehén. Ez egy gyorsabb, látványosabb, tehát ez így azért rendben lesz. Ó, milyen gyönyörű vagyok. Szia. Szia. Én csak kapod a kezem után. Gyere. Otthon anyáméknál ugye a kotlós valahol leült, azt se tudtuk, hogy hol. Kikélt a kis csirke, és már ugye arra eszméltünk, hogy hozza haza a kis csirkét a kotlós. A keltetővel való tudás nekünk sincs meg. De ezt meg kell tanulni, minden megtanulható. A tudás, ami sajnos nem lett a miénk. A tudás. De hát látod, most is kikélt a csirke, tehát nem tudjuk azt, hogy meg kell várni, amíg az ott felszárad, meg kell várni, amíg ott abban az inkubátorba megerősödik, és akkor vesszük ki. Mi úgy összesepeljük a tudást, tehát összekéregetjük, valahogy ugyanúgy gerebézzük össze a tudást, mint ahogy én próbálom összegerebézni ezt a földet, hogy aztán szépen, majd egyenletesen teremjen ez a termőföld. Azok a spórák, amik a termőtalajban vannak, azokat az írás szerint hát megpróbáljuk a lehető legegyenletesebben elszórni a termőtalajba, hogy ne egy helyen legyen sok gomba, hanem megpróbálom szétosztani a spóra a termőtalajnak a minden részén. Tehát most igazából ezt én életemben most csinálom ezt először, hát remélem, hogy jól csinálom. Az, hogy lesz a termés, azt még nem tudom, de nagyon reménykedek benne, hogy legalább kétszer tudunk szüretelni. Hát szerintem ez is nagyon jó lesz. Mendegél a mandarin, ez bomba jó, ez bomba jó. Mendegél a mandarin, ez bomba jó, ez bomba jó. Mendegél a mandarin, ez bomba jó, ez bomba jó. Mendegél a mandarin, ez bomba jó, ez bomba jó. Mi lenne, ha nem kéne itt szórakozni, meg még hangolgatni, meg húrozni, meg semmi, úgy, ahogy van eltenném, azt megkérdeznénk tőlük, hogy addig használhatom-e az ő hangszert. Nem, az az ő hangszerük, ez a miénk. Igaza van. Gitárjára mindenki érzékeny. Igazam, én is az vagyok. Jó, cseréljetek át gyorsan, villámgyorsan, és akkor nézzük meg, hogy mit lehet vele kezdeni. De most ki mondta, hogy nem most fel? Bocs! Magas. Még egyszer. Most ne játsz be. Ez az, ebben volt érzelem, Gina, nagyon sok. Tehát, hogy mit csinálunk most? A hangszereket egyben megpróbáljuk felvenni, és ha ez jó lesz, már pedig azt mondja a hangmérnök, hogy jó lesz, akkor azt feltesszük az énekeseknek a fülére, és az éneket úgy fogjuk felvenni. Gyakorlatilag ha jó sikerül, 2 lépésben fel lehetne venni a dalt. Volt a legjobb amúgy. Nem volt a legjobb amúgy. Egyáltalán nem volt jó. Bélán, szépen gyereken, tessék jó gitározni. Mert egyébként jó, amit csináltok. Tehát jó, hallom én itt kint, hogy jó. Ó. Semmi, Gabim, semmi gáz nincsen, gyerekem. Szépen, figyeljünk.
semmi változás nem lenne benne. Ez botrány. Minden ember elköveti, meg minden zenekar elköveti azt a hibát, hogy tökéletességre törekszik egy ilyen stúdiófelvételnél. Tökéletes felvétel nincs. De haragudj, nem csak itt, alapjáraton. Hát na jó, én tudom, édesem, ismerlek annyira alapjáraton tökélet zenébe arra törekszel, de Hát de jó, most már elég is volt meg már szerintem minden. legalább 3 olyan felvétel volt, amit nyugodtan lehetett volna hagyni. Ja. Bérának az első 2 felvételén tökéletesen lehetett hallani, szóval a stresszt tökéletesen lehetett hallani. Nálam a szólónál van a gondom, hogy nem is az a gond, arra stresszelek rá, és akkor az egész elmegy. De nem baj. Amiben nincsen szóló, az tökéletesen megy. Én úgy szeretnék elszállni, repülni, de nem lehet. Én úgy szeretnék elmenni, elbújni, de nem lehet. Csak Nézd rám és szeress, nincs semmi megy életen át. nincs kegyelem, hajlékom, sírom se lesz, nincs semmim, csak mosolyog rám. Ó, nincs semmim, csak mosolyog rám. Nyelvisítatom. Gyere csak ide egy kicsit. Gyere, látom, hogy te meg vagy száradva. Jó. Hát sajnos 2 ez ilyen. Valannyi lesz, ez ki is lesz. Hát egy elpusztult. Igen. Itt is van egy. Azt mikor tettem ide, nem már. Még nem tudjuk rájönni a rutinjára. Hát ezeknek már tojásoknak annyi. 70, hát úgy vártunk, hogy 70-80%-a körülbelül, de sajnos nem csak a 40%-a jött ki. Nem tudtam pontosan, hogy kell vele bánni. Hát így jártunk ezzel is. Hát még egyszer, ha ilyen lehetőség lesz, én megmondom őszintén, inkább egy szakkönyvet fogok elolvasni. Itt van lent benne. Hát sajnos ez így jártunk. Ebben van, hogy miért nem kelt, ezt nem tudom. Megnézem még egyszer. Van benne. Ez nem tudom, miért nem kelt. Elviszem a trágyába, azt elásom. Hát megmondom őszintén, kicsit csalódott vagyok. Mondjuk lehet, hogy én is hibás vagyok, hogy úgy nem értek ugye ehhez a keltetéshez, ugye. Ez gyenge eresztés volt. Én nem tudom, hogy merekem elkeltetni, mert én hiába úgy forgattam, hogy keltettük. Vagy lehet, hogy nem is úgy keltettünk forgatni. És nem tudom, hogy kell. Azt nem mondta senki. Látod, itt a bizonyíték arra, hogy ez működik. Ez nem kitaláció, ez nem hamuka. Itt vannak ezek tények, hogy működik. Most ha család, egy csoport, egy bárki, aki erre elszállja a fejét, meg van egy ilyen kis valamije, tudod, meg tudja csinálni. Ehhez persze kell valami vagy valaki, aki ezt először eljátsza a katalizátor szerepét. Tehát kell, de utána fel kell ismerni a katalizátornak a saját szerepét, és tovább kell lépni. Ez is lehet egy pici apró mozaikja a szegénység elleni küzdelemnek. Dávid és Góliát harca. Csak az a pláne tudod, hogy itt Dávidnak semmi esélye. Meg hát szamár elkapott sincsen, drága testvérem.
Az olyan 6 kiló. Ez is van annyi. Az is lesz, hogy 3 kiló. Leszettünk 8-at. Azt mondtam, a 20 kiló van rajta, az már nagyon jó. Már most vagyunk 23 kilónál. Járok nektek is. Pi. Na. Kocsi. Ez családnak csak saját része. Azelőtt vagdaltunk sokat, akkor tele voltak itt tólakkal. Volt vagy 80 darab. De most nem. Drága a termény, drága minden. De azon vagyok, hogy ha véletlenül elküldenek a munkáira, akkor tudjak valamihez nyúlni. Gyertek csak, gyere. Pi. 37 vagy 38, azt hiszem így van. A súlya megvan még, csak én kicsinek találom még. Lehet, hogy az volt, hogy hirtelen lejöttünk erről a borzsalékos anyagról, és most már csak darát esznek. Most darát, meg füvet, moslékot, amit mikor mit adok nektek. A család örül neki, most már lássák a jövőjét, lássák a növekedést. Hát itt van ez a gomba. Hát sajnos hiába jól jött ez a gomba, valamilyen fertőzést kapott, mert igen bepenészelett az egész, és még most is nőnek a gombák, de nem tudom, mi van vele. Nem tudom, miért penészes. Húzott véget, vagy igaz, az egyik zsák volt itt a sarokban, az volt nekünk az első, észrevettünk, hogy penészes, azt még, amire észbe kaptunk, végigszaladt az egészen. Sajnálom ezt az egészet, jobban szerettem volna, még a most is terem rajta. Amikor a hónap vége felé, amikor nem volt családoknak pénz, azt akkor mondtam én is, meg a Jani is, hogy gyertek nyugodtan, és van gomba. Azt úgy nem mértünk, vagy valami, hanem adtunk nekik oda. Hát nem tudom. Sok jövőt ennek nem látok ennek a gombának, ez már meghalt végig. Megrágta, de csak valamelyik csak megfojtogatta, azt ott hagyta. És az idegben már ilyenkor fullok meg. A családodnak a téli kajáját megette. Most már, de tényleg már, mert még amikor kicsik szétszik, még akkor még az ember nem idegeskedik. Már most, amikor már de amikor már rendesen lehetett vagdalni, meg minden. Bele se gondolok már. Hát csak de minden hétvégén lelátsz 2-3-at. Már akkor ott van, hogy 10 hétvégén lehet enni, vagy 13-14 hétvégén lehet enni. Minden lehetőség itt volt, látod? Egy pillanat Tiéd volt, senki nem vette el tőled, látod? Ez van, hát ez. Sátán azt mondja, hogy mit akartok ti ellene? Add fel, ne csináld. Fáradj ki. Azért is a jó Istennek adok igazat, azért is fogom csinálni. Nem veszi el a kedvemet. De jó, hát nem csak az ördögre fogunk, de azért itt egyes emberekre is, ugye nem kerítkeznek. Hát figyelj, rajtukon keresztül sok minden munkálkodik. Most tehát azért úgy látszik, hogy a tanulópénzekről szólt. Hát. Mert mindig az utolsó pillanatban történt valami. Megellett, kinevelted,
felhízlaltad, megellett, nem adott tejet. Látod? Felneveled, egy nappal a vágás előtt beront egy kutya, megeszi. Hát miért? Érted? Hát ez... Azt mondja az írás, te is ismered, hogy minek gyűjtesz. Így van. Egeszi a moly, eleszi a rozsda. Én csak egy írás mondok a Lukács evangélium, vagy a Máté evangéliumában van. Boldogok a szegények, akik öröklik a földet. Ez bőven elég. Ennyi. Szerintem ettől hiába gyűjtünk, úgy se lesz semmivel se több. Annyi mindig legyen, hogy mindig annak örülök, ami van, hogy mindig jól lakjon a család, legyen nekik, ha kicsi marad is, annyi maradjon a gyerekeknek, az kész. Úgy se lesz több, mivel leszek jobb. Lehet vereséget szenvedni, lehet kudarcot vallani, de az csak időleges, arra az időre szól a kudarc, nem végleges. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött. Mondtam nektek, hogy ez nem mindenki számára nyitott koncert, hanem csak azokat a kedves vendégeiket hívtam meg a zenekar, akik valamilyen módon fontosak voltak a mi életünkben. Akiket meghívtunk, azok nagyon sokan voltak olyan kedvesek, hogy segítettek a zenekar azon tagjainak, akinek egy kicsit nehezebb lesz a karácsony, és ezt nagyon szépen megköszönjük nektek. Ezért mi is készültünk nektek egy kis meglepetéssel. Van egy család, aki azt gondolom, hogy az az irány, amit ők élnek, ahogy ők dolgoznak, ahogy ők tesznek, az talán mindenki számára jó irány. Ha nem is ugyanúgy, de ugye jó irány lehet. És én ezt a jó emberségét, ezt a mindenhez való jó emberként való hozzáállását szeretném itt megköszönni Mozik Jánosnak. És akkor egy pohár víz az asztalon, üssed Gabi.